The classroom layout is formal, but Hungarian teachers often use this whole-class interactive teaching style and move the topic forward in small, logical steps. Danika? A bontás a 40 meg 3. Nagyon jó, most próbálj még közelebb kerülni hozzá, most már szomszédokat is ejtsünk például. A szomszédai, a kisebbik szomszédja a 42. A kisebbik páros szomszéd... Nem, hát páros is lehetne. A kisebbik egyes szomszédja a 42, a nagyobbik egyes szomszédja a 44. Nagyon jó, akkor most már az egyeseket, a tízeseket is nézzük már meg. Például ki lesz az okos? Mondjuk, Mesike akkor? A kisebbik 10-es szomszédja a 40, a nagyobbik 10-es szomszédja az 50. Igen, melyik számra gondoltam? Együtt rajta, nem mondd ki! Tapsold és kopogd el. Rajta. Még egyszer. Rajta. Nagyon jó. Melyik számra gondoltam most már? 43. Tökéletes. Nézd meg, hogy a 43 az hanyadik ma. The next activity is to make numbers from the digits 1, 5 and 9. Egyessel kezdődhet még a szám? Nem, akkor mivel fog kezdődni? Ötössel, tessék, Nikike. 51. 51, nagyon jó, tökéletes. Következő szám, ki mondja? Zsuzsika? 55. 55, jó, nekem is megvan. És az utolsó lehet csak, gondolom én. 59. 59. Jó, megvan az 5-tel kezdődő. Mivel kezdődhet még? 9. Na, ki szeretné a 9-et? Annácska? 91. 91. This class still uses manipulative objects, in this case coloured discs that represent tens and units. 10-esből és 5 egyesből áll. Tessék. 5 10-es és 5 1-es. Tudod, hogy melyik számra gondoltam? Igen. 5 10-es és 5 darab 1-es. 5 darab 10 forintos és 5 darab 1 forintos. Meg vagyunk? Jó. Akkor, ha készen vagy, akkor elvileg mindenkinek ugyanazt kell látnom oszlopba rendezni. Van 2 oszlopba? Nekem Nem. Nekem nem. Jó. Tapsoljuk el azt a számot, amit most kiraktál, jó? Rajta. Jó, melyik volt ez a szám? 55. Ez volt az 55. Mit írok fel? 55. During this year, the class teacher will introduce numbers up to 100 and all 4 number operations. Miért fogok kapni, tudod-e? Páratlan. Ki fogja mondani nekem? Bellácska? Párosat. Párosat. Mit mondtunk el múlt órán? Hogyha 2 páratlan számot adunk össze, akkor mit kapunk? Ki mondja? Ki az az ügyes? Danika, mondjuk tudod? Ha 2, tessék, miért? Hogy ha 2 párosat adunk össze, akkor páros lesz, hogyha 2 páratlanat, akkor páros, is. És mi van, hogyha akkor egy párosat és egy páratlanat adunk össze, akkor pedig páratlan lesz. Nagyon jó, akkor milyen szint fogok használni? Kéket. Nagyon jó. Mennyi lesz az összeg? 60. Olvassa ezt már nekem valaki számtannyelven. Hogy szoktam én ezt mondani? Emlékeztek rá? 55 Az 50 összege és az 5. 5 összege egyenlő 60. Mit fogok tőle? But why does the teacher spend most of her time teaching from the front rather than working with small groups? Egy bizonyos fokig szoktunk mi csoportmunkában, pármunkában dolgozni. A csoportmunka ilyen kicsi gyerekeknél még túl zajos, túl hangos. Tudnak alkalmazkodni, de nehéz náluk elérni azt, hogy csendben, esetleg az az egészséges munkazaj, ami lehet, az meglegyen. Én úgy gondolom, hogy alapvető dolgokat tanulunk meg, és ezt egy bizonyos fokig jobb frontális osztálymunkában megoldani. Van olyan, amikor egyénileg, tehát oda megyek, vagy kisebb csoporthoz, akik nem értik, tehát ez bizonyos idő után, meg már az jelen órában ki is derül, akkor velük külön foglalkozom. After a period of concentrated work, there's a break for relaxation exercises.
Throughout these lessons, the teacher uses lots of visual aids, but no interactive whiteboard or computers. Why not? Úgy gondolom, hogy jobb, ha kimarad, bár előnyei megvannak, mint mindennek. Én úgy gondolom, hogy ez így emberközelibb, gyermekközpontúbb az, hogy én is ott vagyok velük, együtt találunk ki történeteket, együtt ágyazunk egy-egy matematika órát, egy-egy rajzfilmbe, egy-egy mesébe, egy-egy olyan történetbe, amit ők igazán kedvelnek, és én úgy gondolom, hogy egy lelkes tanító az szívvel és lélekkel készíti el azokat a dolgokat, amik a matematika tanulását elősegítik, és valahogy a számítógépek ezt más irányba viszik. Tudod a sorozat szabályát, hogyha tudod? Igen. Postairányod ott van a kezedben. Héttel növekszik. 352. Igen. 359. Igen. This is year 4. That's 9 to 10-year-olds, equivalent to our year 5. It's the final class in Hungarian lower school. The lesson starts with the teacher checking their homework. 394. They're working on number sequences. 8. Igen. 415. Igen. Így van. Kinek lett hibátlan a számsora? Nagyon jó. Ki az, aki tévesztett? Jó. Hát én meg véletlenül 17-et írtam. Elírtad a számot. Jó, tessék szívesen kijavítani. A sorozatom első eleme 130. Minden szám az előtte lévőnél 30-al nagyobb. Folytassuk. Máté? 160. Így van. Gina? Then a mental warm-up to move the topic on. Peti? 250. 270. 250. 280. 310. 340. 370. 400. Máté? 430. 460. Jó, mondja? 460. Jó. 490. Jó, Dorika? 490 volt. 520. Jó. Dani? 550. Jó. Fruzsi? 580. És az utolsó elemet mondja meg nekünk, Gergő. 610. Tehát figyeljetek, folytatjuk egy versenysorozattal. Füzetedre lesz szükség. A számsorom első eleme az 509. 16-tal növekvő, 9-szel csökkenő váltakozó számsor. Mehet! A time test is a frequently used tool in Hungarian maths lessons. Here to create as many numbers as they can in the given sequence in 1 minute. Háromnegyed? Nyugodtan, ügyesen, pontosan. Visszaszámlálás. Utolsó számnál tarts. 5, 4, 3, 2, 1. Letetted a ceruzát. Piros ceruza a kézben. Ha eltévesztetted a számsorodat, hogyan jelzed? Tökéletes. Sorozatom első eleme 509, 16-osával növekvő, 9-szel csökkenő számsorozat. Pillanat, közben ha eltévesztetted, a fóliáról javítod. Mehet. 525, Igen. 516, Igen. 532, Igen. 523, Igen. 539. There's no secret about how well each pupil has done because they have to sit down when they run out of correct numbers. 553, Lorca, nem versenyfutás, nyugi. oké. 544, Igen. 560, Igen. 551, 567, 558, 549, 558 után mi következik neked? 549, Neked, Zolika, itt eltévesztetted, nézd meg mi a hibád. Mondjad. 574. Jó, javítsd, mondd tovább. Ez volt az utolsó? Jó, Zolika győzött, egy tapsot neki, megérte. It's an approach the pupils seem to enjoy. Volt édes. Furfangos. At the end of the lesson, the pupils get into groups to try and make sense of an expression written in Roman numerals. Úgy nem lehet jó, hogy fél, hogy 15, meg csak az lenne jó, ne ezt a kettőt lehet elvenni, mert akkor 15-ből 11 az... So by year 4, some group work is incorporated into lessons for these older pupils. Why is that?
őket arra nevelni és szoktatni, hogy a mai élet megköveteli azt, hogy team munkába együtt tudjanak dolgozni, ezért csoportmunka is volt, itt 4 csoportot alakítottunk ki, mindig 4 csoportot szoktunk. Itt arra nevelem és szoktatom őket, hogy egy-egy problémát lehet sokkal egyszerűbb, ha többen kezelnek, többen oldanak meg. The Hungarian school day usually finishes at lunchtime, but many schools offer afternoon sessions that pupils can stay on for. 17 meg 3. In these sessions, afternoon teachers take over the classes. 33 meg 6. 39. Nagyon jó. 41 meg 7. For younger pupils, it's an opportunity to reinforce what they've learned in the morning in a more relaxed way, and a help for some pupils to catch up with their classmates. 48. Nagyon jó. The children can also do any homework they were set in the morning, with a teacher on hand in case they need help. Akkor írd alá. Jó? Van-e olyan, akinek van még gondja valamelyikkel? Pentegusz. Jó? A számjegyek nem ismétlődhetnek. Milyen számot fogsz alkotni? Már az előbb mondtad. 37. Nagyon jó. One thing all these teachers have in common is a solid grasp of the maths they're teaching and a clear understanding of how best to teach it. A lot of this comes from the training Hungarian teachers receive. This is Nyíregyháza College, which has its own teacher training course. A leltárlapjukon a jobb These student teachers are learning about different number systems. Their tutor is explaining how to use Dean's blocks, a Hungarian invention, to explore the properties of numbers. Most trainee primary teachers in Hungary take a full 4-year course, so there's plenty of time to teach the methodology behind the mathematics they need to know and the best ways of teaching it. Each Hungarian teacher training college also has a formal link with a nearby partner practice school. Nagyon ügyes. Nézzük a következő pénztárcánkat. Magdus? Here the trainees do their teaching practice, which starts in their second year. These lessons are closely supervised by a mentor teacher from the school, whose class this is. Nullától indultunk, igaz és? És az első az 4 lesz. They're also observed by the rest of the training group. Legyenek képesek adott szabályos sorozat folytatására, sorozat szabályának felismerésére. Immediately after the practice session, the student presents her analysis to the group and to her supervisor. Akkor mely számokra érkeznek? 8, 16, 20. So the key features of Hungarian math teaching are building solid mathematical foundations in the early years through manipulating objects. An early emphasis on mental maths with a comparatively late introduction of written methods. Fast-paced interactive games and sophisticated visual aids in a whole class setting. Lessons that build up children's mathematical understanding in a logical way. Afternoon classes that reinforce concepts and allow pupils to catch up. And extensive and rigorous maths education and supervision for trainee primary teachers.